Dicsértessék, XT660, ezt a motorkecskét, ezt én szervizelem, már múltkori szerviz során lett figyelmeztetve. A kedves ügyfél, hogy a kormánycsapágy az be van rágódva, illetve amikor ellenőriztük a szelephézagot, akkor szembesültünk azzal, hogy a vezérműlánc az lóg, mint katiba a gyerek. Ezáltal most érkezett el az a pillanat, amikor azt a bűncselekményt fogjuk vele elkövetni, vagy hogy már félig elkövettük, hogy itt a kormánycsapágyat ugye kicseréltük. Most szétszedtük itt a vezérlési részét, de mivel a lánc az meg van rendelve, úgyhogy ez megy ki innen, és akkor megvárjuk a láncot, még megérkezik. Egyébként ebbe a lánc cserébe a legnagyobb kihívás, hogy erről a baszott hosszú kúpról levenni, ugye valójában itt a generátornak a forgó részét, mert én már a gyári lehúzóját is eltörtem, úgyhogy nem ennél, hanem még egy előző típusnál, úgyhogy van már egy speciális lehúzó, amivel faszán lebírjuk mókolgatni róla, de még akkor is egyszerűen imádkozni kell hozzá, hogy lejöjjön. Na, ilyen az R1-esek, és annál sűrű le kell húzni, mivel az a rohadt generátor álló rész az állandóan leég neki, azt ő neki ugye nem így van az oldaldekniben, hanem maga úgy, mint a Simpsonnál, hogy ugye ott van a generátor, és akkor rámegy a lenkerék, tehát ahhoz, hogy a generátor ki le tud cserélni az álló részt, ugye mindenképpen le kell venned magát a forgó részt. Az is megér egy-két imát előtte elmondani, hogy az lejöjjön normálisan, főleg ha le van ragasztva, akkor vége van, akkor generátor forgórész kell cserélni, mert azt nem veszed le roncsolásmentesen. Na, úgyhogy ezeket a dolgokat csinálgatjuk ennél a kecskénél, meg észrevettünk nála itt, ugye mondanom sem kell, hogy nem kell mondanatok azt, hogy nézzük át a motorkerékpárt, át nyálazzuk ezeket a dolgokat. Tehát ott lehet látni, hogy az összes vezeték az el van nem kopva, hanem ugye látszódik a rész, tehát lekopott róla a szigetelés. Majd le fogjuk szigetelni, meg egy rezgés csillapító szivacsot fogunk betenni ide az oldal fedélhez, hogy ne irritálja ki a vezetéket újból. Úgyhogy megjön a lánc, meg ugye a fedéltömítés, azt akkor rakjuk ezt a gépsárkányt össze. Ott van nekünk egy BMW, és nem is BMW ez, mert ugye ő egy Rotax blokkos kecske, ő hozzá megérkeztek az alkatrészek, majd rakjuk össze, szerintem máma készen is lesz. Na, amint észrevettétek ugye a videókhoz, már a régi videókhoz nem lehet hozzá szólni, csak ugye a frissen feltöltöttekhez maximum egy ilyen 2-3 napig. Ez így is fog maradni, ezzel is óvva szervezetemet a hülyéktől. Jó, pár kérdés, ugye Messengeren is írtak, meg mit tudom én, hova is írtak. Ugye a zöld BK-val kapcsolatban, a Kawasaki-val kapcsolatban, hogyha nem nagy műhelytitok, akkor áruljam el, hogy mi volt a probléma. A gyerekek, semmi extra nem volt benne. Figyelmesen szét kell szedni a karburátort, figyelmesen össze kell rakni a karburátort, figyelmesen ki kell tisztítani, ismerni kell a működési elvét, ugye, és annak függvényében ugye beállítani normális műszerrel, ésszel, odafigyelve, ennyi volt az össz problémája. Tehát jó, természetesen, amikor már annak a tudatában fogunk valamihez hozzá, hogy 38-an csinálták már és nem sikerült, akkor még figyelmesebbek vagyunk mi is, vagyis hogy én is, aztán minden zegzugot is kitisztítunk, meg minden lehetőséget megvizsgálunk ezzel kapcsolatban, ugye, hogy mi lehet az oka. Valójában ez volt az oka, hogy nem volt jó összerakva, meg nem volt jó beállítva. Ugye milyen pici dolgokon csúszik el a dolog, hát ez elcsúszott, annak ellenére, hogy itt a környezetemben van egy olyan motorszerelő, aki azt a szlogent vallja, hogy a karburátoros a macskám is megbírja csinálni. Hát bazd meg, ezek szerint nem tudja megcsinálni, mert nagyon sok motor van itt olyan problémával, hogy nem bírták beállítani, nem bírták kitisztítani, meg bla bla bla. Tehát a karburátor az egyik legbonyolultabb alkatrésze a motorkerékpárnak az akkumulátor után, ugye bármilyen hihetetlen is, de ott nagyon komoly kémiai folyamatok zajlanak abba az akkumulátorba, tehát nem győzöm hangsúlyozni az akkumulátort, aki tervezte, illetve gyártja, az se ért hozzá, mert egyfajta akkumulátor nincs. Tehát az összes akkumulátor különbözik. Maga a működési alapelve az ugyanaz, de
de különböznek. Na, volt egy ilyen kérdés az R18-al kapcsolatban. Ja igen, Ausztráliából hívtak gyerekek ismét. Múltkori hívás az valahogy nem sikerült, és hogy nem ennek a emberkének, hanem egy másik emberke hívott hajnali 3-kor, egy quaddal kapcsolatban. Mondtam is neki, hogy hát nem igazán kellene ahhoz a quadhoz hozzáfognod, hogyha a idő eltolódással sem vagy tisztába. Na mindegy, aztán abból a hatalmas földrészből hívott megint egy emberke, hogy mi a véleményem ugye BMW R18-ról, hát mi legyen a véleményem, mert valójában én még olyan motorkerékpárt nem is javítottam. Ugye egy Goldwingról szeretne átülni egy ilyen R18-ra, hogy van-e neki típushibája, meg mondjak már róla pár szót, hát az a pár szó az annyiban ugye kimerült, hogy hát valójában az a R18-as egy 40 éves technológia, valójában a blokkja ugye felvirtuózva mindenféle hiper-szuper fékekkel, illetve ABS, meg minden szírszar elektromosság benne van, semmivel sem. Jó, hát persze, hát másabb a blokk is, mert most az R35-ből nem bírod beletenni az R18-ba a főtengelyt, de maga az alapelve, a működési elve, az elrendezése, az maradt teljes mértékig a jól bevált ugye boxer. Meg elmondanám, hogy teljesen mindegy, hogy milyen matrica, meg milyen embléma van a tankon. A gyerekek, a legjobb motor az új motorkerékpár, azzal probléma nincsen, ha nem kínai. Na, úgyhogy aki új motorkerékpárt vásárol, tetszik neki, megfelel, kényelmes, az nyugodtan megveheti, mert mondom, nincs olyan óriási, természetesen minden típusnak megvannak ugye a gyermekbetegségei, de hogyha arra oda van figyelve, gondos gazdája van, tök mindegy, hogy mi van a tankon. Lehet a KTM, Aprilia, BMW, Yamaha, teljesen mindegy. Az a motorkerékpár, ha karban van tartva, olyan szerelő csinálja, az a motorkerékpár mukszik, az jó. Na, úgyhogy ezt is kiaknáztuk. Úgyhogy valójában ezek a dolgok, hogy te veszel egy szar motort, veszel egy szar KTM-et, vagy egy szar BMW-t, az azért van, mert össze-vissza van tekerve az órája, meg ki tudja, hogy kibütykölte Kispista, Marinéni, meg mindenki is bütykölte, beleraktátok a mindenféle reszelt alkatrészt, meg mit tudom én, azért szar. Nem azért, mert az KTM, BMW, Aprilia vagy Yamaha. Na, úgyhogy ezt is megbeszéltük, úgyhogy ezt a XT660-t mókolgatjuk. Köszönöm, hogy néztetek, sziasztok!